Na, hellóka! Visszatértem, hogy játszunk valamit. Akkor szerintem játszunk egy Brotherhood és akkor gondolom ez a játék is nagyon jó lesz. Észrevettem, hogy az előző részen különös megtekintés számok voltak, mert azon 3 megtekintés volt, míg a többin csak 2 vagy 1, ami azt jelenti, hogy ti szeretitek azt, hogyha én izével játszok. Egyébként most nézem, hogy a virágokhoz ilyen izét használtak, ilyen gyémánt formát, aztán belőkasztották. Majd raktak egy sárga pontot. Nem tudom, hogy azt kiépítette, hogyan, vagy mire, de létezik. Aj, olyan szinten laggolok már, hogy az. Na jó, ilyen. Sajnálom, de ilyen nem létezhet. Oké, mindegy, láttam már ennél furcsa. Bát azt mondja. Oké. Van egy olyan érzésem, hogy nagyon sokaknak van annyi szabad idejük, amennyi szabad idejnek egyáltalán nem kéne lennie. Tényleg mondom? Igen. Na, de mindegy is. Akkor van elég pénzem ahhoz, hogy tudjak venni egy. Nem, az kell. Jó, sok pénz, hogy tudjuk még egy motot venni. Pedig nagyon jó lenne ám. Azt mondja, akkor csak lerakom a szerencsétlen ülésem, a rotorom. És akkor ez itt tök jó, mert hogy van hely előtte, akkor le lehet rakni valamit, hogy ne essek ki, mondjuk ilyet, ez így még dekorációnak is tökéletes, úgyhogy ezt ide rakhatom így. Akkor meg ezt nem ide rakom, hanem ide. És akkor pedig mögém mehet picik ide, hanem nyilván senki nem fog ide beszállni. De akkor most úgy teszünk, mint hogyha lenne bárki, aki bele is szállna ebbe. Nem, az csak blokkpazarlás ide. Ilyenkor. Akkor miket tehetnék le? Hogy jobb legyen. Nézzük csak. Először is nyilván oldalra kéne rakjuk. Le kéne raknom ezt a 2 szent blokkot, szóval itt nem esett. Nem eshet. Nem tudom, hogy a kormány az milyen, hogy a kormányt milyen fából faragták. Szóval remélem, hogy kibírja. És mi ne forduljál már! Konkrétan a nézetem benne marad még abba. Csak ezt úgy kéne, hogy így. Ezt hogy csináltam? Ha ez lehetséges, nem join-ollom a kéne. Hogy így, akkor itt mentsím, eddig. Le is rakom ezt a konkrét, vagy beton. Mondjuk azt konkrét, és akkor konkrétan fogalmazunk. De, hogy nem volt vicces? Mindegy. Akkor szerintem le is mentem. Gyönyörű szépen something névben. Save.
és még egy save, boom, és load, és akkor általában így. Most már ténylegesen a kopival vagyok, miközben éppen a levegőben lebegek, mint valami galamb. Várj, most galambnak kéne lennem. Ja? Huhu! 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 Ja, hogy ez egy bagoly. Mindegy. Tök mindegy, hogy... Jaj! Engedj be a saját hajomba! Úgy. Na bár, azt mondja, mondok egy varázsikét a kőnek. Avada Kedavra! Aztán ezt most magamnak mondtam véletlen. Nem tudok visszaállni! De itt legalább el tudok bújni. Na, visszaállított! Oké, jegyezzétek meg, srácok, hogy ha valaha ezzel a játékkal játszatok, és felborulnátok, hogy jegyezzétek meg, hogy a hullám mindig készen áll, hogy segítsenek. Akkor én szerintem megyek itt tovább. Azt... mi van itten? Oh! Oh! Jaj, ne! Zabálj! A szikla zabálja a blokkjaimat, és megint felestem, viszont nem baj, van még egy vízesés. És a vízesés meg egy olyan dolog, amiben 100%-ig megbízok most már. Nem sikerült felállítanod, úgyhogy még egyszer. Na jó, és konkrétan ezen a részen lehet menni. Ez rendes olyan, mint a sima viccspuncsot akaráljuk. Nem tudom, hogy ez miért lenne jó, de mentsünk. Várj, csak azt nem mondd, hogy az a kis izi, amit ott látszom, az az egész mapon keresztül megy azért, hogy lényegében csak azon az úton, mindenféle izé nélkül egyszerűen átkocsizva. Nem. Ez nagyon ötletes amúgy. Csak azzal szerintem kellett volna számolni, hogy most ez bárki használhatja. Úgyhogy ez eléggé. Ezért. Vagy nem csak ő maga használhatja, hanem bárki más igazából. Jaj, ne! Darálnak le engem a lézerek. Legalább nem a krokodílos. Az aligátor. Oh, itt meg. Itt is dobálnak rám akadályokat, és... Oké, most meghaltam. Jaj. Oké, akkor ezt egész most ki fogom várni addig, ameddig meghalok. Vagy ne? Nem. Gratulálok magamnak. Nos, akkor meg is haltam, itt is van a pénz, fel is tudom szedni. Akkor megyünk, kaptam még egy ilyen szerencsétlen ládát, nem tudom mire jó az a kincses láda, de játékod, akkor becsüljük meg. Szóval ezekben az a jó, hogy ezek képesek így összeragadni, tehát azt mondom, hogy ezeknek a ládáknak a koronája, hogyha beleáll valami másba, akkor így is képes arra, hogy milyenek van ilyen a belsejében. Kérlek? Emberek, ennek meg a szárnya olyan. Úgyhogy... Oké.
Oké, ez megvan. Egyébként tudjátok, hogy mi az, ami szerintem menő? Ebben a játékban lehet szörfözni. Az a lényeg, hogy le kell dönteni a zászlót. Ó! Ohó! Elrakom akkor ezt így. Nem fordítva. Most milyen menő már az, az úgy néz ki, mint egy gitár. Ez azért nagyon jó, mert hogy mondom, bele rárakod ezt, már rá is rakod a kötelező motort. Aztán mész. És erről mondjuk nagyon kíváncsi vagyok, hogy működik is-e, úgyhogy nézzük. Ja. Van egy olyan érzésem, hogy valamit én itt nagyon elrontottam. Viszont én most itt pörgök? De most kajak elkezdek pörögni. Én pörgök bele a halál. És olyan lesz, mint az előző. Tehát úgy ér ez véget, hogy sziasztok!